rész, a második rész az a, mi az? Összerakós lesz, a harmadik pedig a setup tour. Ugyanis vettem egy új setupot. Nos, kezdjük a legkisebb dologgal, ami egy Natek Lori Plus Full HD autofókuszos webkamera. Igen, a kis dolgokat azt így fogom kibontani, a nagy dolgokat meg, a nagy dolgokat pedig úgy fogom, mint a kép meg a monitor, hogy ott csak azt látjátok, mert ez így nem tudom kibontani, mert majd meglátjátok, mekkora csomag. Így néz ki, és akkor most unboxingoljuk ki. Hú, de ilyen színem lett. Nos, kíváncsi vagyok, hogy mi lesz itt. Csak nem egy webkamera. Ja, garantián jobbnálás, ilyen nem érdekel. Ott van még a papírok hozzá, meg ugye itt a webkamera. Vissza is. Na, focus please. Vissza is csomagoltam, így néz ki a webkamera, a Natek Lori Plus van rajta. Mint láthatjátok, egy ilyen kis fólia. Ennek olyan jó hangja, amikor veszi le az ember. Amúgy. Bármivel nyilván ez nem egy olyan nagy fólia, így nem lesz akkora hangja. És USB 2.0-ás kábel, amilyen van. Nos, adatok róla. Beépített mikrofonnal ellátott funkcionális internetes Full HD autofókusszal, kamera, képek, videók kiváló minőség továbbításához, felvételéhez, USB 2.0 csatlakozó, Full HD, tehát 1920x1080, 30 fps, 65 fokos látószög, 1,5 méteres, ez az USB 2.0-ás csatlakozóval ellátott kábel. Ez a legrosszabb rész, amikor ezt kell leszedni. Ezt annyira nem szeretem leszedni az ilyenekről. De nyilván majd össze kell fogadni, ezt megértem, de akkor is. Akart egy olyat, hogy csak az nem jött össze. Szóval, még egyszer nem jött össze. Imádom. Hogy vagy te összerakva? Bakker. Szuper. Nyilván webkamera lévén monitorra ráteszi az ember, tehát így ki tudod nyitni, és akkor itt tudod ugye rögzíteni. És ugye itt ez a törlésszöge is állítható, hogy legyen, szerintem nekem így inkább lefelé lesz, vagy ja, így inkább lefelé fogom hajtani, hogy jól látszódjanak a dolgok. Ne a plafon nézzétek. A következő termék az egy 4:1-ben szett lesz, amiben van fejhallgató mikrofonnal, egérpad, illetve billentyűzet, mindegyik RGB-s. A billentyűzetnek egyetlen, jöjjön már vissza, ami normális szín nekem, egyetlen egy darab hátránya van, az az, hogy nemzetközi hangok kiosztás. Na és akkor, nos, hogy akarom azért az unboxingot, hogy ti is lássátok, a már unboxing videóról van szó, nyilván. És ez nem lesz egy nagyon-nagyon hosszú unboxing, egy olyan 10 perces kb. Az setup összerakós videó is nyilván nem lesz túl hosszú. Aztán ki tudja. Csak ez úgy fogjam meg úgy, hogy ki is tudjam normálisan bontani. Nos, és akkor jöjjön a nagy unboxing. Boom. Wow. Nos, akkor pedig úgyhogy azért ne senki is lássátok is. Ja, az adatokat megmutatnám, itt vannak elől. De majd mindegyikhez fogok linket lerakni a leírásban. Nos, akkor egyesével kiveszem a termékeket. Ebben vajon mi lesz, csak nem a billentyűzet. USB 2.0-ás csatlakozóval ez is. És itt a billentyűzet. Nem tudom kibontani, mert elbénázkodtam, jó? Megmutatom, milyen a hangja. Csak nem ütögetni akarom.
igaz, hogy műbőr, de viszont nem az a gyenge minőségű műbőr, hanem az a középkategóriás műbőr. Ugye itt a kis mikrofonja, nem tudom milyen hangja van a mikrofon által felvett résznek, úgyhogy az majd videóba. Nos, mint ahogy láthatjátok, van egy mikrofon csatlakozója, illetve egy azért, hogy halljak is. Tehát két csatlakozós. Wow! És nem ezen is ez a fekete kis rátekerős pityuszka van, amit utálok leszedni. Hát csak nem. Hát de. Ebből körülbelül egy csomó lesz most már itt. Na. Tam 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 tam. Ta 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 ta. Nyilván most jó, vettem volna USB-set is, de ez a szettes szerintem így tök jó volt. Gondolom ebben lesz az egér tekintve, ezen kívül egy fekete ízé van, és az ránézésre szerintem az egérpad lesz. Tam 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 tam. Tudti, ezen is lesz olyan fekete kis pityuszka. 3200 dpi-os egérről van össze. Ez is RGB-s egyébként. Ó, de fura színem van már megint. Nos. Kényelmes fogásra, a kattintása is teljesen tökéletes. Ez is USB 2.0-ás, úgy látom. És ez is van ilyen fekete kis pityuszka, persze, amit megint tekerhetek le, ez a legutáltabb része. Várjál már, de egyszer indulsz erről, akkor végig arról legyél már, hova estél. Kis fekete pityuszka. Itt van. Nos, itt az egér. És egy másabb izéje. Az egér, ugye kábelének a borítás, ez ilyen szácsizoltak, vagy nem tudom, hogy fogalmazzak. Mindegy, értitek a lényeget szerintem legalábbis. Még pedig egy ekkora egérpad. Nos. Kíváncsiak a fogására, megmondom őszintén. Rosszabbra számítottam. Tök jó fogása van. És nem az a csuszkálós anyag. Mi az? Tudjátok, az a nem gumilabda. Röplabda. Igen, röplabda illata van. És ezen is rajta az A+ Gamingnek a logója itt látható. És egyáltalán, ahogy érzem, nem az a nagyon csúszós felület, hanem ez a tökéletes kémeléshez. Úgy érzem. Aztán majd persze, amikor kémelek, akkor majd kiderül. A monitort megmutatnám, az egy Asus Z229 21,5 hüvelykes szemkimélős monitor. Megmutatom, csak nem hiszem, hogy itt ki tudom szedni. Főleg, ha felborítom az egész setupot. Nos, ilyen. Csak nem tudom, ez hogy szedjem ki, igen, ezekről is megy fel ezt a ragasztót beszednem. Itt ugye az annak úgy sincs, hogy hangja, mint ahol feleslegesnek találtam. Viszont most kamera szöget váltom meg mindent, és akkor a képet meg a monitort úgy fogom kiszedni és megmutogatni nektek. Nos, szóval itt is volnék. Most nagyon messze vagyok a mikrofontól, úgyhogy nem tudom milyen hangom lesz. Maximum majd utólag hangosítok rajta. Most jön ugye a monitor unboxing része. Most közelebb kellett a mikrofonhoz, úgyhogy szerintem most már is jobb lesz a hang. Nos, és ennek milyen hangja lesz? Hát az is érdekes nagyon. Na, sikerült könnyen megindítani. Csak a képből kezdett el kilógni. More. Hosszabb folyamat ez, mint a nász éjszakán leöltöztetni a nőt. Nem mint azt, hogy már ilyen
fő dolog, mint már mondtam, a fő dolog. Nyilván az ilyen matricákat, amik rajta vannak, majd le fogom venni. Most is leveltem igazából. Ezek semmit nem befolyásolnak rajta. Ilyen energiacímkész cucc. Meg ezen kívül még van, hogy milyen monitor, meg mire tud, meg ilyesmi. Egy ilyen szó, meg ugye a táp, nyilván. Itt pedig alul a bekapcsolókon, meg ilyenek találtok meg. És ezt a fóliát valahogy innen le kellene bányásznom, úgy érzem. Úgyhogy hogy fordítsanak csak vissza így. Tökéletes. Ezt is sikerült leszedni. Na, és akkor már csak konkrétan egy darab dolog van az egész setup unboxingból. Mégpedig a legutoljára hagytam nem más, mint magát a PC-t, azaz a bestiát. A setup tourban az asztalom meg lehetőleg maradjon a helyén, és ez nem volt ASMR. Tehát itt a bestia. Most ezt így megmutatnám, mekkora doboza van a bestiának. Ez így a bestia doboza. Most már benne van a képbe, benne, jej. Nos. Van itt egy Asus dobozunk, egy Republic of Gamers logóval. Aminek ilyen nézzük meg, mi van benne. Hát, a papírok, egy tápkábel, azzal a focus please, azzal a csodálatos fekete cumóval, amit erős szintén le kell így. Szerintem ez a legrosszabb rész az összes unboxing videónak, ez a legrosszabb része, hogy én ezt leszedjem. Ezzel szenvedek a legtöbbet. Na de legalább itt a kábel. És akkor most tényleg kiszenvedem a bestiát, 12 kg-os bestia. Csak szedjük le előbb ezt a fekete fóliát róla, és így egyre jobban látszik, hogy ezt ide hagytam. Szuper! Van egy ilyen szivacsunk, mert vájnát. És itt a bestia. Csak hogy fogjam meg magát a bestiát. Itt az a kérdés. Jaj, meg ez itt nem jó, mert belelógok. Rossz ASMR unboxing. Inkább ezt így lehúzom róla. Egy fogótartó, igen, meg van egy fogója. Ezt így leszedjük róla. Csak te hol kezdődöl? Ja, mert van egy a másik irányból is. Értem. Egy matrica élvédő ragasztó. Nem tudom, hogy hívjalak. Szóval. Állvány maradja helyeden. Ne ugrálj, fókusz, köszönöm. És ugye itt az Asus Republic of Gamers logó. Az is volt egy ilyen élvény. Mint ahogy láthatjátok, Ryzen 5 van benne, Ryzen 5 3600X és GTX 1660 Ti.